Vasárnap reggelente szokott lenni új Ez csak gyep epizód. Annak, hogy múlt héten nem volt, annak ugye elsősorban az oka, hogy most már kezdünk kifele menni a szezonból. Azért még van egy-két dolog, amit meg lehet csinálni, de lassan ezt az idei gyepápolási szezont már lezártnak tekinthetjük. És az oka annak, hogy ez most egy ilyen rendhagyó időben van, az, hogy holnap reggel, az a vasárnap reggel, november 10-én reggel útjára indul végre a már régóta ígérgetett podcast, ami az Ez csak gyepnek, meg az Eurogridnek a közös podcastje. Ez egy másfajta formátum, nem lesz ennyire színesen illusztrálva, mint amit megszokhattatok így vasárnaponként, de természetesen ez is lesz a továbbiakban is. Próbálunk majd mindig aktualitásokba gondolkodni, tehát hogy mindig arról csinálni egy-egy ilyen egyórás beszélgetést, ami éppen érdekes abban az időszakban. Most például az első ilyenben az őszi gyepápolásról lesz szó, amiből néhány dolgot azért ebben a mai Ez csak gyepben is érinteni fogok. Az, hogy ez egy másfajta formátum, ennek több előnye is van. Az, hogy ez több platformon is elérhető lesz majd Spotify-on, meg próbáljuk minden többféle ilyen podcast platformra föltenni, attól függ, hogy ki mit hallgat, hogy ezt tudjátok hallgatni kocsiba, akár mosogatás közben, vagy főzés közben. Én is általában podcasteket hallgatok, és szerintem ez jó lesz annak, aki érdeklődik a gyepápolás iránt, hogy mindig meg tudja hallgatni az aktualitásokat. És ez úgy fog kinézni, hogy elsősorban az Andrással ketten fogunk beszélgetni, de összeszedjük, hogy mik az adott időszakra éppen alkalmazható tippek, vagy mik azok, amik például egy tavaszi, egy őszi, egy nyári időszakban éppen fontosak, és akkor erről beszélgettünk, hogy ezt megpróbáljuk összeszedetten elmondani. Tehát az is egy kritika volt velem szembe, hogy nehéz az megcsinálni, hogy ebből az egészből összejön egy kép. És ezt próbáljuk meg így összefoglalni ezekbe a podcastekbe, és aztán nyilván lesz néhány téma, amikor meg vendéget is hívunk, egyébként már vannak ilyen tartalmak leforgatva, csak még nem jutottunk el odáig, hogy ezek összeálljanak. Tehát az a terv, hogy ez aztán majd a szezonban, vagy a vegetációs időszakban, ez 2 hetente rendszeresen fog jelentkezni. És igazából én ezzel ezt az idei gyepápolási szezont le is zárom a magam részéről, ami nem azt jelenti, hogy nem lehet már, meg nem kell csinálni semmit, mert még vissza van egy csomó nyírás. Ugye érdekes ilyenkor az öntözés, érdekes ilyenkor még a növényvédelem. Ezektől mind a holnap reggeli podcastben hallhattok. Amit ma el szeretnék mondani, vagy amivel szeretnék foglalkozni, az, hogy mi az a néhány dolog, amit még mindenképpen érdemes megcsinálni egy gyepek közül. Tehát egyrészt az, hogy aki téli felkészítő tápanyagot nem tett még ki, az még mindig kiteheti, még mindig nincsen vele elkésve. Én azt gondolom, hogy jobb kitenni, mint nem kitenni. Magas nitrogénes gyeptrágyákat már mindenképpen érdemes elkerülni. A másik az, ami az árammetódus szokott lenni, meg aki követi a csatornát, az már láthatta, hogy én ilyenkor szoktam csinálni egy juggatást. Ugye ezt a juggatást ezt ilyen sportpályákon, meg professzionális gyepfelületeken ezt folyamatosan alkalmazzák. Ugye azt szokták mondani, hogy a gyepszellőztető meglazítja a talajt, és ugye ezt már én mondtam többször, hogy ez valójában nem lazítja meg a talajt, hanem ez igazából csak a gyepfilcet szedik ki, meg egy kicsit megkaparja a felszínt. A talajnak a meglazításához ez a vasvillás juggatás. Tehát az, hogy tömörtüskés juggatást, vagy vasvillás juggatást alkalmaz az ember, azt szerintem mindegy. Az a lényeg, hogy ilyenkor a tél előtt szoktam én ezt megcsinálni, mert én azt gondolom, hogy ilyenkor van ennek itt az ideje. Főleg az olyan felületeken, amik használatban vannak, meg sokat tapossuk, ott ez nagyon-nagyon hasznos, és viszont a technikájánál néhány dologra azért oda kell figyelni. Az egyik az, hogy a villát, vagy hogyha van ilyen tüskés juggatónk, azt nem kell nagyon-nagyon mélyre beszúrni, körülbelül a gyökérzóna mélységéig. Én úgy szoktam csinálni, hogy a vasvillának az ágai megjelölöm körülbelül, hogy meddig akarom leszúrni. Ez egy olyan 20 centi körülbelül szerintem, amit érdemes. És amikor beszúrod, akkor utána egy picit érdemes megmozgatni. Tehát ennek a mozgatásnak a mértékére is érdemes ügyelni, tehát nem kell kiforgatni a gyökereket, vagy eltépni a gyökereket, hanem csak egy picit megmozdítani a talajt, de ezzel nagy mennyiségbe lehet levegőhöz juttatni a gyökereket, meg nagy arányban lehet lazítani a talajt. És ezen kívül még egy csomó hasznos dolog van azzal kapcsolatban, hogy ezt megcsináljuk, mert ugye ez majd segíteni fog a téli csapadékot bevezetni a talajba. A másik meg az, ami nem biztos, hogy olyan jól hangzik, de hogy jobban át tud fagyni a talaj. És ugye ami a talaj morzsalékos szerkezetéért felelős,
az ugye a fagy, az olvadás, a fagy, tehát hogy ezeknek az ismétlődése. Aztán sokan kérdezitek, hogy a gyep fagyálója, ugye ilyenkor már hajnalonta fagyott a gyep, ilyenkor nem érdemes rámenni, ezt minden évben elmondom. Egyébként holnap erről a podcastben bővebben is lesz szó. Nem érdemes rámenni, meg kell várni, még kiolvad, és akkor még mindig lombtrágyákkal, biostimulátorokkal gyönyörűen lehet táplálni a gyepet. Tehát ezek a napsütéses napok, ami például ma is van, ezekben még nagyon-nagyon szépen lehet lombtrágyázni, meg lombon keresztül tápanyagot kijuttatni. Én is ezt teszem, és ez nagyon-nagyon sokat számít. Gondoljatok csak vissza az elmúlt stresszes időszakokra. Most is egy ilyen jön, az is lehet, hogy egy keményebb telünk lesz. Érdemes felkészíteni rá a gyepet, hogy tavasszal gyorsan tudjon indulni. Tehát mindig az, hogy a stresszes időszakokra való felkészítés az milyen minőségben történik meg, az mindig meg fogja határozni azt, hogy mennyire amortizálódik le a gyepünk, mint például ugye ilyen volt ez a nyár, és hogy jól fel volt készítve a gyep, jól fel voltak töltve a mikroelem, meg káliumraktárak, akkor kihúzta a végéig. Hogyha meg nem, akkor meg elesett. Ugye ez a gombabetegségekkel szemben is, ugye, hogyha egy jó immunrendszerű gyep van, jól ellenáll a betegségeknek, akkor azt is jobban át fogja vészelni. Hogyha meg nem, hogyha már úgy megyünk bele egy ilyen stresszes időszakba, hogy már mikroelem hiány van, vagy tápanyag hiány van, akkor meg nagyon gyorsan el fog esni, és ezek a gombabetegségek le fogják pusztítani. A másik téma, amiről tényleg bővebben lesz szó holnap, ez a téli növényvédelem. Téli időszakban a legveszélyesebb betegség ez a hópenész. Ez nagyon hasonló a nyári pítiumhoz, tényleg nagy pusztításokat tud végezni. És tényleg ott tőelhalás van, tehát az nem csak az, vagy elszárad egy-két levél, de ez a hópenész, ez tényleg le tudja amortizálni a gyepeket tavaszra, akár nagy területeken is. Tehát érdemes ezzel kapcsolatban védekezni. Az, hogy mivel, meg pontosan hogyan, azt majd a holnapi podcast adásból megtudhatjátok. Most csak ezért mondom, hogy ezt is nézzétek meg, mert érdemes lesz. De annyit elmutatok, hogy az olyan gyepeken, ami sportgyep, és sok angol perje van benne, azon mindenképp érdemes elvégezni ebbe az időszakba egy ilyen preventív gombaölő kezelést. Ennek az anyaga a switch. Hogyha nem is ilyenkor, akkor jön majd, most igazából már itt lenne az ideje, mert ilyenkor már beszokott állni ez a nappali 5-6 fok, és ez a nagyon nedves, nagyon nyírkos idő, ez most még nincsen, szerencsére, de el fog jönni ennek is az ideje, és akkor mindenképpen érdemes kirakni egy ilyen preventív kezelést. Most egy kicsit már másképp néz ki a lombtrágyázás, meg ugye ezeknek a növényvédőszereknek a kijuttatása is. Ugye reggel, meg este fagyott a gyep, nyilvánvalóan. Ilyenkor azok az órák, amikor a gyep fotoszintetizál és növekedéssel tölti a napjait, azok egyre jobban szűkülnek. Ugye rövidebbülnek a napok is, kevesebb a napsütéses órák száma, és a gyep is rövidebb intervallumokba vesz föl tápanyagot, egyébként még gyökéren keresztül is dolgozik szépen. Itt az a tapasztalat, hogy 5 fokig körülbelül még gyökéren keresztül is fog felvenni tápanyagot. A lényeg az ezzel az egésszel, hogy a lombtrágyázás most már nem úgy néz ki, hogy hajnalba, meg este, hanem délbe. Tehát a legnagyobb melegbe, hogyha még beszélhetünk egyáltalán melegről, akkor a legnagyobb melegbe kell kitenni mind a lombtrágyákat, mind a növényvédőszereket. És aztán majd a tél során, hogyha esetleg észleljük azt, hogy valamilyen betegség megjelenik, akkor meg megint másfajta képpen kell eljárni, mert ott meg nyilván 5 fokba, meg 0 fokba nem fogja fölvenni a növényvédőszert sem, tehát ott majd, mint ahogy ezt már egyébként többször is említettem, hogy ott majd meg kell várni azokat a napokat, amikor olyan 8-10 fokos a levegőhőmérséklet a napközben, és akkor lehet egy-egy ilyen hópenészes betegséget akár lekezelni. Aztán van még nyilván itt az őszi gyepápolással kapcsolatban egy csomó kérdés, ilyen az öntözés, hogy meddig kell, meg hogyan kell ilyenkor öntözni, ilyen a nyírás, hogy milyen vágási magasságot kell tartani, vagy hogy meddig kell egyáltalán füvet nyírni, de ezekre mind a holnap reggeli podcast epizódból választ fogtok kapni. Én most minden esetre azt javaslom, hogy ezt az őszi juggatást vasvillával, az, aki tényleg sok energiát fetszöl bele, sok pénzt áldoz erre a gyepápolásra, azt csinálja meg, mert ennek tényleg van értelme. Igaz, hogy egy igen fárasztó művelet, de szerintem megéri. Sziasztok!